Az orosz elnök azt javasolta török kollégájának, hogy Törökország legyen az Európába szállított orosz gáz elosztási központja. Szerinte ez a legbiztonságosabb útvonal, különösen azután, hogy rejtélyes körülmények között megsérült az északi áramlat 1 és 2 gázvezeték. Vladimir Putyin és Recep Tayyip Erdoğan a kazahsztáni ázsiai együttműködés és bizalomerősítő konferencián találkozott egymással. Ha Törökország és a lehetséges vevőink más országokból érdeklődnek, megfontolhatnánk egy másik gázvezetékrendszer kiépítését és egy törökországi gázközpont létrehozását harmadik országokba történő értékesítés céljából, különösen az európaiaknak, természetesen, ha ők is érdekeltek ebben, mondta az orosz elnök. Erdoğan nagyra értékelte Törökország folytonos kereskedelmi kapcsolatait Oroszországgal, mondván, hogy azok elősegítették az Ankara által kialkodott üzletet, ami lehetővé tette Ukrajna számára a gabona exportot. Törökország és Oroszország lépései ugyan bizonyos köröket zavarni fognak, de a kevésbé fejlett országokat boldoggá teszik, fogalmazott. A regionális vezető kazahsztáni csúcstalálkozóján Putyin igyekszik megszerezni a történelmi szövetségesek és szomszédok támogatását, miután Oroszország nemzetközi elszigeteltségét fokozta az ENSZ szavazása, amely elítélte Moszkvát a megszállt ukrajnai területek annektálása miatt.